Sziasztok, üdvözlök mindenkit, engedjétek meg, hogy bemutassam magam és a járművemet, Antal István vagyok, és ez itt a 2004-es Z33-asom. Három évvel ezelőtt vásároltam az autómat, és 2 évvel ezelőtt alapítottam hozzá egy Hungarian Z Owners nevű klubot, ami csak és kizárólag a Datsun 240Z, illetve Nissan 370Z Nismoig bezárólag foglalkoztat járműveket az országukban. Gyerekkoromban indult ez az autóőrület számomra, amikor mindig is felfigyeltem a hangos járművekre, legyen az motor vagy autó, innen indult számomra az imádat, édesapámat és a többieket mindig kérdezgettem, hogy milyen autó ez, milyen jármű. Mindig felfigyeltem azokra, ami számomra érdekes és hangos. ...2016. júliusában már javában kerestem az autót, amit vásárolni szerettem volna, mindenképpen japán autóra vágytam. Eredetileg egy S14-es Silviát szerettem volna vásárolni, de nem találtam olyan állapotú autót, ami nekem tetszett volna. Aztán volt egy kicsi kilengésem, hogy akkor belepróbálnék ebbe a rally világba, úgyhogy nagyon-nagyon foglalkoztattak a Subaruk, de mégsem az lett az igazi. 2004-ben az Underground 2-ben kinéztem magamnak, hogy létezik a Nissan 350Z vagy Fairlady. Ott már munkálkodott bennem, hogy ez mégiscsak egy 3,5 literes V6-os szívó sportautó, ami eléggé érdekes lehet ezzel a hátsó kerék meghajtással. Hosszas keresgélés után, amikor már feltúrtam az internetet és minden autósportát, hogy mit kell erről a járműről tudnom, akkor fogalmazódott meg bennem, hogy nekem csak és kizárólag a 280 lovas verzióra van szükségem a régi japán korlátozások miatt, ami abból állt, hogy 280 lóerős autó lehet a legerősebb abban az adott országban. I'm your DJ. Tudni kell, hogy nekem csak és kizárólag európai verziós autóra volt szükségem, abból is a legjobb felszereltségű, tehát a Track verzió orancspakkal ellátva, ami azt taglalja magában, hogy jó futómű, nagy fékek elől 4, hátul 2 dugattyús Brembo, narancssárga bőrbelső és minden ehhez való tartozék, ami az igazán sportos járműhöz illik szerintem. Miután az autót megtekintettem és kívülbelül elnyerte a tetszésemet, azonnal beleszerettem, megvásároltam, ez egy teljesen gyári autó volt, de már akkor konkrét terveim voltak azzal, hogy én mit fogok ezeken megvalósítani. Az elején kezdeném el, első körben kicseréltem az első fékeket, a fékbetét az EBC Yellow Stuff, továbbá megkapta a hozzávaló Turbo Groove tárcsákat. Aztán vásároltam hozzá egy TEN futóművet, arra esett a választásom, mert az japán, és tartom magam ahhoz, hogy az alkatrészeknek is azoknak kell javarészt lennie. Utána megkapta ezeket a JR3-as felniket bronz színben, a hozzávaló gumikkal, mert én az utcán is semi-slick gumikkal közlekedek, ez a Yokónak az Adva Neva AD08 R típusú abroncsa volna. Utána kapott az autó egy hideg levegőztető szettet, az ingyen termékét vásároltam meg, továbbá katalizátor után van egy Upspeed 66 mm belső átmérő Y-csövem és egy 76-os nyitott rendszerem, az autó szintén Upspeed márkával ellátva. A belsőre kitérve a gyári kormányt meghagytam, de flokkolva lett, tehát alkantarával lett bevonva, a kézifékkel együtt. Kapott az autó egy Sparco váltógombot a versenyautós kinézet érdekében, továbbá 2 Bright sportkagylót tettem még az autómban. Külső módosításokra visszatérve az autót elláttam egy kadmium-sárga világító berendezéssel, illetve kapott egy külsőleges fóliát, amely azért került fel az én autóm, mert mindig is tetszett a versenyvilág, és a Le Mansban is előszeretettel használják ezt. Mindamellett, hogy a szemedre is pihentető hatással van, elég nagy feltűnést kelt, amikor megjelensz fel a közúton, ezért választottam én ezt. Néhány matricával elláttam az autót, mint a szélvédőn is látható. Ez szintén a Nissan csoportokra utalva, hogy ezt a kultuszt én nagyon szeretem és bálványozom.
autóról is eltennék néhány szót. Ez a VQ35DE típusú motor volna, 3,5 literes V6-os szívómotor, 280 lóerővel, valamint 363 Nm-rel. Mint korábban említettem, ez a japán szabálynak köszönhető, hogy ezt a teljesítményt tudja, ezért mondtam én azt, hogy ez egy kuriózum volna. Nyilván az autó tudna jóval többet, a belső is úgy lett megépítve, hogy 400 lóerőig gond nélkül bírja a terhelést, amennyiben bárki építeni szeretne. Fogyasztásról is szeretnék néhány szót említeni, mert elég gyakori kérdés. Én megmondom az őszintét, soha nem nézem a fogyasztást, az élvezetre megyek, ez pályakörülmények között elég drasztikus, akár 40 liter is lehet 100 km-en. Szerintem, ha az ember nyugodtan krúzolgat, akkor is megállunk 15 literből, de mint mondtam, én ezt soha nem nézem. Csak és kizárólag 100-as üzemanyagot tankolok az autóban, nekem nincs ilyen fixa ideálom, mint a legtöbb embernek, hogy mely benzinkutat szeretném választani. Én ezzel nem foglalkoztam, legyen meg a 100-as oktánszám, és igazából ennyi. Ezt a típusú autót mindazoknak javasolnám, aki szereti a hétköznapos lendületes közlekedést, és rendjére szereti meglátogatni a különböző pályanapokat is. A terhelés nagyon-nagyon jól bírja, egyetlen egy nyűge van neki, amire oda kell figyelni, a rendszeres olajcsere. Én maximum 8000 km-enként szoktam az olajat lecserélni, de ha tudom, hogy sűrűbb pályanapozásom lesz a jövőben, akkor 4000-enként is leengedem akár. Nagyon fontos megjegyezni, hogy csak és kizárólag a gyári előírt olajat kell belerakni. Nem szabad belerakni a versenyolajokat, amit közúton soha nem fogsz tudni felmelegíteni, mert akkor fog a probléma fellépni, hogy csipegeti a motor az olajat, kopás lesz, felmerülnek különböző hibák. Amennyiben ilyen autót szeretne valaki vásárolni a jövőben, azt mondanám, hogy ha megteheti anyagilag, akkor európai verziót vegyen, abból is célozza meg a legjobb felszereltségűt. Az autó, amióta nálam van, 36 000 kilométert tettem meg vele mindenféle gond nélkül. Mint említettem, maximum 8000 km-enként le kell az olajat engedni. Nálam ez nem mindennapi használatban van, ugyanis a harmadik autónk a családban, abszolút hobbi kategóriát erősít, hétvégente jó időben veszem elő. Havat még nem látott, rossz időben, hogyha esős nap van, nem fogom elővenni. Jövőbeni terveim között még szerepel az, hogy az autó kapni fog egy HKS spagetti leömlőt, ahhoz egy megfelelő EQ-t, továbbá egy sportkatalizátor, és miután ez finom hangolva lesz, azt gondolom, hogy meg lesz még az a kellő energia benne, amire én vágytam. Nem azért, mert én azt gondolnám, hogy ez kevés számomra, hanem egyszerűen késztetést érzek arra, hogy ezt az autóba még megvásároljam, beleépítsem. Nyilván a termék soha az életben nem lesz kész, ehhez én magam is így állok hozzá, a jövőben nem kívánom ezt a járművet eladni, jelen állapotban azt gondolom, hogy soha nem is fogom, akkor sem, hogyha sokkal erősebb autóm lesz, sokkal jobb, és már ki fogom nőni ezt a japán autók iránti imádatot. Ez egy örök szerelem, mindig megmarad.